Veres Emőke vagyok, a Johannes Kályói Közgazdasági Iskola Központnak az igazgatója. Nyert iskolát az igazgatóhelyettes Péter Mónika, és diáktanács elnök, volt diáktanács elnökünk, tehát azért, hogy Szilágyi László nálunk sajnos tanügyi elátásunk van az ottani ilyen típusú képzésben, hogy mondjam így. Az iskolánknak, ami eléggé ponzatett iskola mellett 2003-ban megnyertek egy ilyen Európai Uniós pályázatot, ezek a FARE pályázatok, nem tudom Magyarországon volt-e. Itt tudnak lenni a versenyek, tehát hogyha a gyerekek állnak a daragással jelüket, a cukrát mire igazából, csak amikor így verseny van, vagy főzőből szakács, akkor ide szoktuk kitenni, mert itt félbe kell jó. Igen, nagyon